Rocket Garden, B4, SN15, SN16 és SN20. Mega Bay, High Bay, és kezdődik a Build Site. A Stargate. Mid Bay hagymas átrakkal, illetve a jövőbeli booster és vagy ship szegmensekkel. Itt a 3 hagymasátor. Ez itt a Low Bay, igen. És itt ez a legújabb épület pedig, ahol a raptorokat készítik fel. És akkor itt elmegyünk a régi Boca Chica Village felé, És akkor ami most a falu. jön. Igen. Aha. Most jön konkrétan az a falu, ami köré, vagy ami mellé épült a Starbase. Nyomunk egy jó balost, itt közben már lehet, hogy a tracking station-t azt látjátok. Szemcsű föl. Napellenző le. Na és akkor innen szembe. Ó, nézd, csak ott van a 8. Aha, és az SN25 mellett is már még egy nagyobb szegmenst felfedezhetünk. Tegnap még nem így nézett ki, úgyhogy lehet, hogy hamarosan az SN25 teljes törzsét már egymásra rakják, vagy összeszerelik, viszont a Booster 8, nézzétek a Mega Bay-ben, ez sem így volt, mert szépen el volt bújva, most ahogy mi nézzük a bal oldalon, a bal oldalon lévő fal mögött, de most nagyon klasszul látszik. Hát lehet, hogy már azért hozták ide középre, mert hamarosan átszállítják. Bizony, ez lehet, hogy holnap meg is fogják tenni amúgy. Hát nem kizárt. Itt pedig a munkások laknak ezen az úton, ez egy dupla, vagy egy párhuzamos út. Így van. Ez az RV park, ugye? Igen. Tehát ez ilyen lakópark, lakóautópark. Milyen szürreális, hogy a Pedro videóját annó mi kommentáltuk így végig, mint hogyha... Igen, és most mi vagyunk itt személyesen. És most mi kommentáljuk a saját videónkat. Hihetetlen. Azért az az igazi, amikor az ember a Starbase-ről készült videóját saját maga tudja kommentálni. Bizony. Szóval itt laknak a munkások. Egyébként itt van valahol ez a COPV egyébként, ez a Composite... Igen, Composite Overwrapped Pressure Vessel. Ezeket használják nagy nyomású gáz. Ami magyarul nagy nyomású gáztartály végül is. Kompozit anyagból készült nagy nyomású gáztartály. Hát itt ez ilyen kis csendélet, egy igazi kis falusi hangulat. Igen, háttérben a... És akkor egyébként egy ilyen Starbase van mellettünk, szóval semmi különös. Nothing to see. Semmi látnivaló. Nincs itt semmi látnivaló, mindenki haladjon. És az a jó, hogy mindenki mosolyog, aki gondolom, aki itt él, az millió, meg egy olyan embert, vagy autót, meg ilyen csapatot lát, mint amilyenek mi vagyunk, ugye? Próbálják itt megörökíteni a dolgokat. És nézzétek a Teslának a rendszámát, RKT Ship, Rocket Ship valószínűleg. Jó, akkor most kikanyarodunk. Hát mutassuk meg a Maria House-ot. Ne, Maria abszolút, House-ot. egyértelmű. Aha. Bizony. A Maria Pointer látott minket vendégül nem régen, és nagyon kedves volt tőle egyébként. A ti támogatásotokból sikerült felajánlani neki egy kis támogatást, amolyan kompenzáció tényleg, hogy az idejét, energiáját töltötte, tényleg úgy jött ki, hogy bevásárolt nekünk italt, ételt, tehát szendvicset, meg olyan dolgokat, ami tényleg ebben a nagyon durva melegben egyébként nagyon hasznos tud lenni. Vett benzint, hogy a generátor be tudja kapcsolni, legyen légkondi. Bizony, szóval nagyon-nagyon kedves nagyon volt készült. tőle. Ha Aha. minden igaz, akkor melyik volt? Ez volt az a téglaház. Igen, ez a kis téglaház. De igen, Igen, ez, a az, 9-es ez, szám. ez a kis téglaház a Maria Pointeré. És akkor ugye bal oldalon mit látunk? Bal oldalon a Tracking Station, ahonnan akár a Falcon 9-eket, akár a Crew Dragon űrhajókat követik, ugye amikor már majdnem egy orbitot megtesz a jármű, akkor ugye már nem Cape Canaveralből figyelik, hanem innen, Boca Chica Village-ből, Starbase-ről.
és hát szemből most elég klassz látvány tárul a szemünk elé a 3 kisebb-nagyobb hangárral. Bár mondjuk a Low Bay-ből ugye sokat nem látunk, bocsánat, Mid Bay-ből. Low Bay az így itt van előttünk, legközelebb. De hát igen, most a Booster 8 az elég klasszul látszik onnan a Mega Bay-ből. Most azt fogom csinálni, hogy elmegyek megint jobbra, aztán visszafordulunk balra, és akkor elvileg Bálint nagyon faszal. És akkor Bálint nagyon jó felvételt fog tudni csinálni a Booster 8-ról bent a Mega Bay-ben, ha minden igaz. És ott van egy no-stone is, nézd, csak egy Yorku. Igen. Az vajon mi lehet? Az melyik lehet? Hát az már lehet, hogy az S25-é. Igen. Aminek a törzse bent van a High Bay-ben, Így van. Wow. Jó, és akkor én mindjárt csak itt vissza fogok fordulni. Jó. Már itt fogok mindjárt tolni 180 fokos fordulót. És hát azért a Rocket Garden a lemenő nap fényében elég brutálisan jól néz ki. Másik oldal. Mi kapcsolt be közben hátul? Jaj. Jó. Jöjjünk vissza? Majd összevágjuk maximum. Szeretnék, mert az ott az elég fontos, mert így még nem láttuk a Booster 8-at. És valószínűleg nem is fogjuk. És nem is fogjuk, ha csak holnap még átment pendítik szépen a teszt területre. Így. Csak az a baj, hogy holnap mi meg már nem nagyon érünk rá, hogy egész nap itt körözzünk, úgyhogy ezért fontos az, hogy megkötsük szerintem. Mert azért ez már egy repülőképes booster lesz, Abszolút. ugye? Álljak meg egy pillanatra? Nem. Hát azért látszik, hogy van alapanyag bőven. És egyébként ez a rengeteg alapanyag, ez bizony a Star Factory-nak az építéséhez van. Jó, és akkor most átmegyünk a teszt területre. Launch site, tesztelési, indítási terület. Egyébként tényleg szürreális itt lenni, tehát ez a mennyiségű mozgás, meg nézzétek, SpaceX konténerek, Ja. tényleg ez egy hihetetlen élmény. Nem tudjuk eléggé kihangsúlyozni, hogy ez mennyire szürreális itt lenni Starbase telepen. Tényleg már annyi sokszor beszéltünk erről, és annyi jó program készült a Space Junkie YouTube csatornán, és egyszerűen itt látni a saját szemünkkel, ez egyszerűen leírhatatlan élmény. Nézem jobbról? Nézem jobbról, vagy nézem? Közben egy cseppfolyósított oxigént szállító kamion, és utánpótlás. Nem? Nem. És ugye ott a távolban már látszik a tesztelési terület. Hát inkább indítási területnek hívjuk. Indítás? Launch site angolul az a legegyszerűbb, és akkor mindenki tudja. Egyébként itt a kanyar után szokott lenni az útzár, ahol a sheriff le szokott állni az út mentén, vagy akár az úton. Talán még egyébként a tábla is látszani fog, amivel leszokták zárni az utat. Ott van a COPD, ott van. Na, tényleg. Ez de durva. Ja, tényleg ott van. Eddig ezt még ki sem szúrtuk egyébként. Igen. Hát, Az... minél többet vagyunk itt, annál több részletet szórunk ki. Hát ez hihetetlen. És nem kicsi. És rá van írva Boca Chica Village, és nyilván egy amerikai zászló az kötelező. Na itt, igen, itt jobbra szokott lenni, pont ahogy most megelőzzük a kollégákat. Itt jobbra van a
a tábla. Hát ezt nem tudom mennyire fog látszani, de talán látható volt az a jelzőtábla, amit mindig kitesznek, hogy zárva az út. De erre most már nem került sor. A ma egyébként augusztus 10-e, de ma végül, bár ki volt írva lehetséges útzár, végül nem élt ezzel a lehetőséggel ma a SpaceX. Ha egy kicsit süvít a szél, azért elnézést kérünk, lehet, hogy behallatszik. Ez mind azért van, mert a tetőablak van nyitva, és azon dugtuk ki a 360-as kamerát, hogy tényleg, hogy a lehető legjobb látványban legyen. Úristen, és milyen szép az S24, hogy megcsinál a napfénye. Bizony. Meg hát a Booster 7 is, hogy azért... És akkor balra látható a La Padre kamerája, ott a fehér tartály mellett egyébként. Ezelőtt kocsikáztunk át ma reggel. Vagy a La Padre, vagy a NASA Spaceflight, ezt nem tudom, nem tudjuk. De valamelyiké a két nagy streamer közül. Fantasztikus. Hoppá. És hát ugye a lényeg az most jön. Hát nem a lényeg, de hát ami kézzelfogható eredmény, mondjuk így. Kicsit átállítom a kamerát szerintem, hogy... Lehet, hogy inkább élével kellene, hogy ne közvetlenül érje a lencsét, hanem nem így. Nem. De így meg nem vesz semmit. Így. Mindent vesz. Ja. Nem a lényeget veszi, úgy mondom. Hát azért így naplementekor azért elég brutál látvány ez az egész. Fú, nagyon komoly. Gyönyörű. Tú. Gyönyörű. Reggel is gyönyörű volt, de most ugye nyugat felől világítja meg, és hát... Elképesztően fényes egyébként, ezt nem tudom mennyire adja át a kép majd, de hihetetlen fényes tényleg az S25-nél és a booster pedig most kezd kikandikálni a szerviztorony mögül. Lövök pár fotót, ha már. Jó, de gyönyörű, hogy megcsillan a fleteken a napfény. Hát ez leírhatatlan itt lenni. Ez félelmetesen szép. Hú, hát ez tényleg ez. Wow. Most ez remélem, hogy ez nem az a kollega, aki reggel is itt Nem. Azért ennyit szerintem ő sem fut. És akkor mindenki kedvence! Hoppy! Hoppy! Alias Hopper, azaz Star Hopper. Aki az első 150 méteres ugrást végrehajtotta, és akivel az egész teszt program lényegében elkezdődött. És bebizonyosodott, hogy a víztartályok tudnak repülni. Igen, ahogy Tim Dutt üvöltötte torka szakadtából, teljesen magából kikelve, jó értelemben. Hihetetlen. Hello, Hoppy! Nem tudom megunni a Hoppit. És ott áll a Space Junkie csapat egy része. Hát ez hihetetlen. És akkor itt majd visszafele mondjuk, hogy mi micsoda, ugye? Mert most nem figyeltem. Hát mondhatod, Bár, nyugodtan. na most itt pont jobbra látszik a Booster 7, óriási, elképesztő mekkora ez a rakéta. Ugye ez az első fokozat, ami majd valószínűleg elsőként indulhat a világűrbe, itt pedig ez az óriási tartálypark, az orbitális tartálypark. Reggel éppen láttuk, hogy hoztak utánpótlást. Hát most is itt látszik, hogy még itt a kis folydogáló oxigén. Ez a hélium, ez folyamatosan itt van, vagy ez szépen lassan fejtik át? Hát ezt így nem tudom, szerintem folyamatosan fejtik át, és amikor elfogy egy tartály, akkor kicserélik, gondolom. Aha. És akkor szépen itt mi lekocsikázunk a tengerpartra, láthatjátok majd, hogy milyen közel van ez az egész komplexum a tengerparthoz. Ott megfordulunk, és akkor szépen visszajövünk.
Igen, tehát egyébként ez volt önmagában a launch site, tehát tényleg mindjárt látjátok, hogy hát szerintem egy ilyen 100 méterre van a óceánparttól, vagy még annyi sem. Hát körülbelül nagyon 100-200 közel méter, van. igen. Rettentő közel van. Igen, nagyjából 12 órával ezelőtt voltunk, úgyhogy pontosan annyira van fent a tenger szintje, mint reggel. És hát bízunk benne, hogy nem fogunk elakadni. Igen, kicsit offroadozunk, de Bár nem nagyon kellene, de azért mindig az ember egy kicsit óvatosan áll ezekhez a dolgokhoz. Így. Így, nagyszerű. most azt hiszem megint kell a napszemcsi. Aha. Igen, az van. Sarat. És akkor ez itt a óceán. Mögöttünk. Igen. Lassan megtanulom, hogy ez nem egy tenger, hanem egy óceán. Csendes óceán. Nézzétek el nekem. Csendes Atlanti, na már. Jó, ez nagyon szép. Ez a csendes tenger, jó? Ezt És akkor összehoztuk. csendes tenger állja az Atlanti óceán művész nevén. Jó, ez volt a poén része. Na, hát és a akkor, gyönyörűen, hát úristen. Eszméletlen. Eszméletlen. Igen, hát ezeket a képeket nem lehet visszaadni. Nem, pláne így a naplementében ez fantasztikus. Mindjárt egyébként lejövünk, hogyha körbe kocsikáztuk, és ezt az egész komplexumot, és ilyen naplementés képeket fogunk készíteni. Ezt pedig felhozom, mert egy kicsit hangos. Igen. Hát valamennyire a tetőablakon beszűrődik, de Van a Gáborék. Megfordulnak, remélem nem. Oké. És Hát akkor- de ez, a méreteket nem tudom, hogy mennyire adja vissza egyébként maga a felvétel, de csak gondoljuk, hogy talán annyira nem, mint az ember itt lenne személyesen, de természetesen ezért készítjük nektek a 360 fokos felvételeket, mert ugye szeretnénk minél többet visszaadni, minél jobban ebből, ami itt történik. Most kivételesen, ugye érdekes, hogy ezért ez a harmadik napunk itt, és az elmúlt 2 napban folyamatos tesztelés történt itt egyébként. bizony, És- és elég komoly tesztek, tehát nem is csak az, hogy egy valami, hanem mind a két prototípussal mindkét nap teszteltek. Most a kérdésem az, hogy menjünk vissza a Rocket Gardenhez, míg fent van a nap, és akkor gyorsan azt felvenni. Jó, akkor gyorsan menjünk vissza a Rocket Gardenhez, szerintem addig behúzzuk a kamerát, Oké. mert akkor azt itt akkor meggyorsítom. Jó? Na, kikandikálunk megint. Periszkóp fent. Hát de ne vicceljetek már, hogy néz ez ki? Hogy tud ez Hát kinézni? ne haragudjon már meg a világ. Hogy tud ez így kinézni? Meg a világ, meg a B. Fú, Na hát gyerekek. tényleg, és akkor tényleg látszik, hogy 2 tesztalany is van mind a 2 Bizony. épületben. Nagyon fura egyébként, mert mióta itt vagyunk, tényleg először látszik, először kandikált ki a Booster 8 Igen. első fokozat. Igen, eddig és nem ez- láttuk. Igen, és ezért ez mindenképpen egy kuriózum számunkra. Vagy lehet, hogy az előbb rosszul mondtam, mert a Highway-ben lehet, hogy nem 2 szekció látszik, csak egy, és viszont az akkor magasabb, mint eddig volt, tehát akkor Igen? akkor úgy tűnik, hogy az alsó oxigéntartály szekció az nőtt meg. Tehát valószínűleg egy szegmensen még bővült, ami olyan 3 vagy 4 gyűrűt jelenthet. És igen, mert arra emlékszem, hogy jobb oldalon volt, ha szemből nézzük, és kicsit kisebb volt, úgyhogy szerintem... Hajtsunk be a gyártási telepre? Igen, Na jó, nem akartam lehet. kérni. Egyébként nagyon érdekes, mert mindenhol nyitva van egyébként az ajtó, hát kapu, Hát vagy nincs is. vagy nincs is, és konkrétan ez semmit nem számít, semmit nem jelent, mert ugye itt be lehetne menni, de akkor valószínűleg letartóztatna a sheriff. Hát vagy ő finom... lesz az? Hol van? Ja, itt van a következő. Igen, itt jobbra. Aha. Jézusom, hogy néz ez ki. Igen. Igen, és akkor lehet látni hátulról ugye
Ami közelebb van a főúthoz, az a High Bay, ami pedig utána van, az pedig a Mega Bay, Igen, tehát a tehát nagyobb itt épület. jobbra tőlünk a Mid Bay, High Bay, és aztán a Mega Bay. High Bay to Hell. Az biztos. Igen, ott egy család egyébként, papa, mama és a Kisgyerek. igen, a kis lányok talán, ha jól láttam. És hát azért ide nagyon sok ember ellen látogat, tegyük azért azt hozzá, mert hát nézzétek meg, tehát a második fokozatok mindegyike ugye 50 méter magas, valamint a booster 70 méter magas, és talán ez az egyetlen hely a világon, ahol ennyire közel lehet merészkedni egyébként ehhez az egészhez. Igen, tehát Hát ennél közelebb nem lehetnénk egy Starship prototípushoz. Teljesen őrület egyébként. Most nem tudom, hogy arra el lehet még vajon menni, és Hát. ott megfordulni. Szerintem nem. Én nem nagyon látom, hogy Szerintem nem. megvárjuk, míg elkészíti anyuka a felvételt. Jó, és akkor itt valahol nekem itt meg kellene forduljak. Aha. Jó, én ide lejövök, és itt én megfordulok, és ennyi. És ott épül, nézd csak! Ott, ezt még nem is láttuk. Hoppá, na hát ő a Star Factory, kérem szépen. Oké, de én itt gyorsan meg is fordulok, hogy nehogy bajba kerüljünk. Igen, azért óvatosan. Mert azért próbáljuk tényleg tiszteletben tartani, de hát nézzétek már, itt vagyunk közvetlenül a több. Hát ezt el ennyire se közel hiszem. még mi sem jöttünk. Nem, Úristen! ez most új rekord. Úristen, de komoly. Hát ezt bocsánat, egy pillanatra meg kell állni. Úgyis meg kell várni, míg fotózkodnak. Atyaisten! És figyelj, megcsillan a booster, vagy a Atya ship Isten. aljánál a lap. Á, de komoly. Figyelj, ezt nézd. Hát ez nonsens, gyerekek, tehát nem. Ilyen Igen, nincs. és akkor mi szerintem el is indulunk. Igen, mielőtt. Még mielőtt Valaki bármi szól, hogy- történnél, mert azért próbáljuk ám, és hát látni a kisrácnak az arcán egyébként, tehát ez nagyon-nagyon-nagyon sok embert inspirál. Ez a látvány. Tehát ez, hogy ide eljöhetsz, és a jövő rakétája itt épül. Mit kell róla paraméterben tudni? Nem a számokat értem, hanem ugye, Hát a leg. tehát magasabb lesz, mint a, magasabb lesz, mint a Saturn 5, erősebb lesz több, mint 2,5-szer. Ne, hát annyira 2,2-szer lesz erősebb, mint a Saturn 5. Teljesen újra használható lesz, ugye még a Saturn 5 abszolút nem volt az. Szóval minden paraméterben túlszárnyalja bármelyik rakétát, amit eddig épített bárki is. Igen. Hát tényleg csak legekben lehet beszélni erről És a be járműről. lehet, láttad, be lehetett látni a Midway-be. Már most már nem, de Aha. amikor ott jártunk a felvételen Igen, ott lehet is majd építenek látni. valamit. Aha. Wow. Nem kizárt, hogy az S25 metántartály részét. És ahogy láthatjátok ott a jobb oldalon, ott van ugye a Starbase felirat, az még menjünk el arra? Hát, Elmegyünk. menjünk. Még azt nem láttuk. Egyébként, és ott megfordulunk még, és akkor tényleg itt véget is ér a túránk, alapvetően. Csak közben azért próbáljuk nem feltartani az embereket. Így. És hát lehet látni azért, és azért valahol ez egy kicsit vicces, hogy beparkolták az Elon Musk cég által készített Tesla Model X-et, az Elon Musk által üzemeltetett, hát az ő cége ugye a SpaceX. És hát ez a két ikonikus cég azért valljuk be őszintén, itt elég komolyan megváltoztatja a világot, bárhogyan is nézzük. Úgyhogy reméljük, hogy tetszett nektek ez a túra. Ha tetszett, akkor mindenképpen iratkozzatok fel a YouTube csatornánkra. Nagyon sok tartalmat fogunk még megosztani ezzel kapcsolatban, az itteni túránkkal kapcsolatban. És nézzétek az összefoglalóinkat, hetente jelentkezünk Starship összefoglalókkal. Akit érdekel ez a téma, mindenképpen iratkozzon fel, nyomjan a csengőre, válassza a mind opciót, olvassa a spacejunkie.hu weboldalt, kövessen minket Facebookon, a spacejunkie.hu, vagy pedig a űrutazás űrhajók Így van. Facebook csoporton, So- Instagramon, Twitteren, hát vagyunk. A High Bay-en, hogy vagy Igen, látszik a az Starship! árnyéka. Ó, de nagyon jó.
Ó, de nagyon jó. Hát ezekért a képekért szerintem abszolút megérte ide kijönni. Hát ez a durva. Amúgy is, de... Na nem már. Na menj már! Na menj már! Most én is ezt mondom, na menj már! Jó van, mi köszönjük a figyelmeteket, és még egyszer bízunk abban, hogy tetszett nektek is. Sziasztok! Sziasztok!